egyszer kiúztál minket a bajból, 14-ben Pécsen, takot csingott a alagút előtt, M6-osan így propára ment, és egyszer csak mondja a Ricsi, a sofőr, hogy hát, fejlom Norbit, és akkor így meg a Mieri Stolbert, ugye a szakadó hóga. Próbáltam ott helyezkedni, és pont egy ilyen véletlen, hogy mondjam, ballépés következni azért, hogy romát értem. Szegény Iván Müller. Hogy egy ilyen szolgáltatást egyébként 2000-ért vállaltam azt akkor. Ja, azt tudtam. Hogy mindenki ezt kimentem egyébként, nem csak hozzá. Nem csak vissza. És Darucsáv is odajött, és így, hát a Norbi autóját vissza vele először. Ne. Tudom, nem lesz semmi gazdás is. Egy sör. Egy és mindig az a vége, hogy nem Pécsi van, hogy nem lehet így kiterülni, hogy a királyszer legyen, hogy rossz vége legyen. Kevés hasonló volt, annyi különbség volt, mert nekem nem volt barátnőm se. Én olyan fajta csibész vagyok, akik először csípnek fülön. Amikor suliban tudod puskázni kell, vagy ilyesmi. Én befutottam egy nagyon sikeres ilyen online autóversenyzői karriert. Tehát 21 éves voltam, amikor meghívtak egy ilyen teszt, de így, hogy nem volt tapasztalatom, hogy milyen versenyautót vezetnék.